Gyere, nyomj egy CGD! Azaz, vedd fel! Gyere már! Gyere, hallod? Jó, oké, azaz itt. Védjél le! Mi van, hülye gyerek? Megint itt kockóz egész nap. Gyere, megyünk bulizni! Menjünk el egy rokkot! Menjünk el a gyújtás! Oké, ne, az nem csak mehet! Hoppáti! Lőj! Csináld ezt a kutorot! Gyorsan, Azaz, kísérj le! Jó, azaz kövess! Ékulás, parti! Oké, szép volt, gyere! Oké, kövess engem a BS, gyere, megyünk! Ne, az X-nél van! Oké, ott van mögötted, figyelj! Jó, mehet! Oké, irány is te! Jó, mehet szerintem! Golyabára. Unod az otthonülést? Akkor neked is ott a helyed a tanét első és legnagyobb buliján. Gyere el október 5-én a Révai Gólyabára, mely Győr egyetlen, még mindig az iskola épületén belül tartott iskolabája. A jó hangulatért természetesen idén is a Danceland DJ Team a felelős. Jegyedet elővételben is megválthatod a Révai portáján, Révai és ismerősöknél, valamint október 5-én a helyszínen. Addig is megtalálsz minket a Facebookon.